Sziasztok, köszönöm a kérdéseiteket, vágjunk is bele a megválaszolásokba. A Fradi egy hihetetlenül nagy múltú csapat, és amikor ideigazoltam, tudtam azt, hogy nagyon nagy sikereket érhetünk el, és hála Istennek ez sikerült. Ugyanaz a példaképem most is, mint gyerekkoromban volt, ez pedig nem más, mint a nagypapám. Ő volt az, akire mindig is felnéztem, és bízom benne, hogy most büszke lenne rám. A 21-es a szerencseszámom, és a nagypapám is ebben játszott, így ezért ragaszkodok én is hozzá. Talán az egyik legemlékezetesebb az a Midtjyllandi Európa Liga mérkőzés, amikor gólt tudtam szerezni. Számomra ez nagyon-nagyon maradandó élmény. Én azt gondolom, hogy minden futballista arra álmodik gyerekkorában, hogy a nemzeti válogatottat erősítheti, és a nemzeti válogatottban játszhat. Hála Istennek ez nekem megadódott, és az első mérkőzésem hihetetlenül nagy élmény volt, és kifejezetten örülök annak, hogy azóta többször is pályára tudtam lépni a nemzeti válogatottban. Érdekes, de mielőtt megszereztem az első gólomat, aznap éreztem, hogy azon a mérkőzésen gólt fogok szerezni, és hihetetlenül nagy élmény volt. Hát ez nagyon nehéz megmondani, hogy mi az, ami most nem annyira működik, és mi az, ami az EB-n működött. Én bízom benne, hogy minden hamarabb visszatalálunk ahhoz a formánkhoz, bár én azt gondolom, hogy az utolsó mérkőzés az angolok ellen mindenképpen bizakodásra ad okot, és bízom benne, hogy továbbra is azt a szintet tudjuk hozni. Azt gondolom, hogy a pályán ezt félre lehet tenni, hogyha az ember egy világsztár ellen játszik, meccs közben nem gondol erre, hanem próbálja a legjobbját nyújtani. Számomra egyértelműen Messi. Csak annyit üzennék nekik, hogy soha ne adják fel, és mindig küzdjenek. Hát abban, hogy eljutottam idáig, mindenképpen a családom kulcsszerepet játszott, hiszen folyamatosan támogattak, és a mai napig támogatnak. Én azt gondolom, hogy egy komoly családi háttér nélkül nem lehet nagy sikereket elérni. Sok célom van még a labdarúgásban, egyértelműen szeretnék minél több bajnokságot nyerni, és szeretnék még játszani a BL-ben is, BL csoportkörben, és szeretnék még az Európa-bajnokságon is pályára lépni. Továbbra is a Fradiban képzelem el a jövőmet, akár 3 év múlva is. Nyilván addig még sok minden történhet és történik, de bízom benne, hogy 3 év múlva is a Fradiban fogom a pályafutásomat folytatni.